Képzeld el, Frank, volt olyan, ezt most itt adják. Múltkor itt voltam, kaptam egy ilyet, nézek rá, mondom a kutas hölgynek, figyelj, még jó, hogy valaki bele nem ivott. Hát azt mondja, jó hülye lenne. Most már szólt, hogy ezt az autóba kell. Mondom, ezt miért mondod? Mondom, volt, aki beleivott? Volt. Rá van írva, hogy nyári szélvédőmosó koncentrátum. Hát figyelj, mondom, van, akinek nem árt. Csak jobb illatú lesz a szája tőle. Sokat nem kell nyitogatni, valószínűleg annak se amúgy, aki megveszi. Mert hogy, és ezt te se tudtad, hogy, figyelj, 1.8 szívó hibrid. Semmi plugin, semmi maszatolás, sima hibrid. Nincs nagy nyomású befecskendező rendszer, nincs lentkerék, nincs kuplung, van egy villanymotor, ugye körmös kapcsolású a váltó, van egy villanymotor, ami felpörgeti a váltót, motorfordulatra, összeengedi. Ennyi. Mennyi gondtól megkímér? Kettős tömegű lentkerék, kuplung, sima 1.8 szívó, meg egy villanymotor, meg egy 1.4-es aksi. Kész. 155 ló, nézd meg, gázteleszkóp. Ugye? Szerintem ez a legjobb. Ez a legjobb kivitel. Az új Dacia Bigsternek, amiről mindjárt beszélünk nektek. Tudod, mi jut eszembe róla? Frank, gyere ide! Nézd meg ezt, ebből ide, innen, ha ránézel, maradj így, figyelj, hogy ez nem olyan, mint egy Dodge Durango. Nincs benned ez, és hogy hátrafelé meg, ez nagyon amerikai. Amerikai plánbádjad. Ez nagyon amerikai, ez az eleje, nem? Hogy így megnézed, akkor az egy pofás autó. DC logóval, de itt lehetne GMC is, vagy akármi. Nekem ez bejön. Ledes lámpa. Na, hát hogy miért szevasztok amúgy? Ez a Dacia Bigster, hát régen vártátok már, de én is, mert én kedvelem a Daciát. Őszinte, arra való, amire kitalálták. És nincs túlárazva, ez nagyon fontos. Ez a Starkle műanyag, Starkle, mint csillag, Sparkle, csillám, Starkle, Star, csillag, ez újrahasznosított. És nézd, mindenütt, ahol hozzá tudsz érni valamihez, ugye? Karci-marci, ajtókálja végig, hátsó lökhárító alja, első lökhárító, domborítás, ott mindenütt ez az olcsóság van. Ez az olcsó, újrahasznosított műanyag. Mert gondolkoznak. Amúgy a Bigster ugyanazokat a formanyelvi megoldásokat vonultatja fel, mint a kisebb testvére a Duster, ami kicsit olyan, ugye a Bigster épül a Dusternek a megnyújtott padlólemezére, és nagyon sok azonosság felett fedezhető fel. Mondhatni meglepő módon, hogy a Daciának már ez a formanyelve. Ugye, hogy ide jutottunk 2025-be, hogy a Daciának van formanyelve. És most mondom, hogy mikor elkezdjük fikázni, te is, aki már nyúl a billentyűje, hogy Románt, soha, Daciát, nem? Hogy emlékezz vissza, amikor a Volkswagen megcsinálta a Skodát, az új Skodát, akkor is Felici, a szár, meg ez csak egy szár Skoda, az hol tartanak most? Nos, annak, aki fikázná, elárulom, hogy jelenleg magasan a legnyereségesebb automárka az egyik, a sok közül a Dacia, és nem győznek eleget gyártani se a Dusterből, se ebből, se az olcsóbbakból, úgyhogy lehet ezt mondani, csak a számok mást mondanak, és szerintem a Bigster is jól néz ki. Már nem az olcsó lesajnált történet, mint volt annak idején a Dacia Nova, meg a többi. Ez egy rendes, valid, formatervű, jellegzetes, ez Dacia. És mint mondottam, ez egy 1.8-as hibrid. Nyilván van kisebb motor is, 1-2, de ezt, higgyétek el, ez. Keveset fogyaszt, jól megy, szívómotor, nem fog elromlani. Ebbe benne van az ígérete annak, hogy ez jó 5 év gari.
Én ezt választanám. Rendes, nézd meg, van ütőrács. Ez nem kamu. Tényleg vannak ott. Ugye? Az Aircurtain az működik. Radar van 2, csipog, kamera van elől is. Nem hiányzik semmi. És nagy. És nagy. Ugye ez egy C-szegmensbe tartozó SUV. Nézd meg. Ez egy rendes, emberméretű autó, már a Duster se kicsi, de ebben meg azt végképp jó elférni. Megvannak a tetőcsomagtartó sinek. Kussoltál? Nem kussolt. Nincs vele baj. Van ilyen, ez az éles vonalakkal határolt, ilyen kockóid, szögletes, bumfordi forma. Azt mondom, hogy ennél már láttunk rosszabbat is. Itt is azért, na, nem mondom, hogy megható, de nem rossz. Ó, ez itt egy vetítővászon, direkt hattam benne. Ez így simán elfér keresztbe a csomagtartóba, ami kis híján 600 liter ebben a hibridben. Mankókerekünk van, nem defektjavító készlet. Dacia-hoz hűen exponálva van az emelő. Jó, mondjuk ez nem egy drága megoldás, de ne lepődjünk meg rajta, ez se egy drága autó. Ó, itt vannak ezek a kis klippek, amire ugye saját magad is nyomtathatsz bármilyen kiegészítőt, de a Dacia-nál is rendelhető már nagyon sokféle. Van egy szivargyújtóajzatunk, ledes világításunk. Le tudjuk dönteni szinte síkba dől a két háttámla, így meg majdnem 2 köbméter. Nem kicsi autó, nem véletlenül a neve Bigster, ugye ez most a legnagyobb, és legdrágább Dacia is, de most már annyiszor mondtam azt, hogy legdrágább, hogy azt mondjuk el, hogy nem úgy drága, mint a többi. A Bigster 10 millió alól indul, 10 millió forint alatt kezdődik az ára, és ez ugye a fullos, ez 11 millió 9, és erre van még rápakolva, hát most megmondom neked konkrétan, mert itt van nálam, direkt elkértem, mert nem mondjuk hülyeséget, mert ebbe belekötnek. Bigster Journey Hybrid, Indigo K-gas plusz 250 000, a szövet mikroszálás kárpit, plusz a logó az semmi, fekete tetőfényezés, és fényes fekete színű visszapillantó tükör, 75 City csomag, holtérfigyelő, parkolóradar elől-hátul, két oldalt, multiview kamera 250, winter csomag, szélvédőfűtés, ülésfűtés, kormányfűtés 250, 19-es felni 150, szükségpótkerék 80, elektromosan nyitható panoráma üvegtető, na azt elengedhetitek, az 450 000, így lesz 13,5, de ugye a csúcsfelszereltség az pont 11,9. 11,9. Arra még ezeket rápakolhatod, de szerintem egyáltalán nem szükséges. És 11,9 1.800 155 lovas hibrid hajtáslánccal, azért az nem egy rossz ajánlat. Az egyáltalán nem egy rossz ajánlat. Na, visszaállítom az üléseket, nézd meg, rejtett kilincs. Na, meg akarom neked mutatni ezt a huncut húzatot. Na most, az van, hogy ez a furcsa üléshúzat tapintásra is érződik, hogy ezt nem sérti meg a slag, meg a rongy. Úgyhogy tényleg könnyen tisztítható, viszont én még nem találkoztam olyan anyaggal a beltérbe, ami könnyen tisztítható is, és jó is, kellemes is a tapintása. Ez az előbbiek közé tartozik. Borzasztóan rossz a tapintása, ahogy hozzáérsz, már lever a víz. Ilyenkor nyáron azért ez egy picit, hogy is mondjam, nem annyira optimális, de az tény, hogy takarítani meg nagyon-nagyon könnyű. Ugye itt is van ez a kis U-clip, ide is tudsz tenni akasztót, telefontartót, tablettartót, akármit, van 2 Type-C hátul, 2 zseb, és ugye a nagy panoráma üvegtető, az ugye eddig tart, és a feléig ki is nyílik. Amúgy ez a tetőkárpit, ez a nadrág szövet jellegű, ez nekem kifejezetten tetszik. Hát, mi van még itt, Frank? Nézzük már meg, hogy mit lehet még itt dönteni, meg hogyan. Várja, ez valószínűleg lehet. Ez biztos, hogy valamit itt csinál, vagy megy valahova, de nem tudom, hogy mit. Telefontartó lesz? Így bele tudod tenni a telefont, az feléd nézve, pötykörészed? Ügyes.
ügyes. Van egy csomó ilyen jó megoldás, meg egyszerű dolog, amit majd elől is meg tudok nektek mutatni, de az biztos, hogy hely, azt tényleg nézzétek meg, magam mögött van benne bőven. Hát, igen, ez Dacia-s, ez azt jelenti, hogy ide nem költöttek sokat, megvan, itt vannak legalább ezek a kis, igaz, hogy sorjás, de végig csak akasztók, ezeket már használtuk is, most beletettem több mint 1000 kilométert, nem volt vele az ég egyet a világon semmi bajom, és nagyon egyszerű oknál kifolyólag kedveltem meg, azt megmutatom nektek, több indokot is felsorolok, ahogy átültünk oda előre. Animáció, domborzat, hegyek. Ó, itt is LCD kijelző. Figyelj! Látod, ez, hogy szépen konzekvensen ez a szögletes dizájn végigjön mindenen. Beindítom. Meg is érkeztünk, nyitott ajtó, a motor jár. Beállítom középre. Na most! Ugye ugyanezt a szövetet állod itt is, az ülés lefel, illetve a támla mozgatható elektromosan, de előre-hátra már, ugye karral. Állítod, a klíma azonnal hideget fúj, kicsit lejjebb is veszem, Frank, jó? Hiszen, nézd, lejjebb lehet venni gombokkal. A kijelző arra szolgál, amit Emre is mutatja, kijelez. De itt a gombok állítanak mindent. Na jó, a klímát innen kell kikapcsolni, ülésfűtés, minden, de van fizikai klímagomb, sőt, egy gombbal ki tudod kapcsolni, képernyőtisztítás, és akkor le tudod törölni, itt tudod adni a hangot külön, kétzónás pohártartó is egyszerűen oldható, ez az egész történet itt, be is tudod csukni, hűtött a könyöklő, hát közepesen nagy a kesztyűtartó, de viszont van például itt töltőpad, itt is van 2 Type-C, nem is kell igazából nagyon több, 4 elektromos ablak, és hogyha nagyon akarom, akkor tarám, és ennek nagyon örültem, hogy végre valaki megcsinálta, hogy ide fogja magát, és oda szépen kitükrözi a vazét, amit nagyon sok drágább autó még nem tud ilyen gondmentesen. Van, amelyik tudja, aztán idővel lefagy, ledobja, valaki egyáltalán nem tudja, csak az Apple CarPlay-t, de ezt tudja vezeték nélkül is, hiszen nincs bedugva a telefonom, és kiteszi oda. Ugyanis mit csináltak a Renault-nál, illetve Dacia-nál, azt, amit már évek óta mondtunk, nem baszakodtak egy saját fedélzeti rendszerrel, hanem beleraktak egy Android autót hozzá. És innentől kezdve, mivel nagyon hasonlít arra, amilyen a telefonod, ezért nagyon-nagyon könnyű használni, nincsen nagyon sok menüpont, hozzáférés köszöntjük, mondjuk a fordítás az erős, így köszönt, hogy a tükrök automatikusan kinyitja, keréknyomásrendszer, vezetőtér, irányjelző, hangerő, le lehet halkítani nagyon halkra, ide tudod szerkeszteni a widgeteket, amiket ki akarsz magadnak rakni a főképernyőre, és igazából így, ennyi az Android Auto meg a izé között a váltás. Nagyon egyszerű használni. És ugyanúgy itt van ez a Clips-es sztori, ezt le tudod, itt van neki egy, hoppá, így. Ezt, ha otthon kinyomtatod magadnak, tulajdonképpen bárhová ezt rápattinthatod. Azt hiszem itt is van egy ilyen, hogyha akarod ott tartani a telefon, akkor ott tartod, csak max nem tudod tőle kinyitni majd a kesztyűtartót, de itt tökéletes helyen van. Ez is forgatható. Egyszerű, használható, előválasztókár. Van egy minimális kormány, multikormány, rajta van, ami kell. Itt vannak az audiószabályzó gombok. Ez mondjuk egy kicsit archaikus már azért 2025-ben, de működik. Hely van benne bőven. Mi kell még? Mi kell még? Tempomat, sávtartó, minden benne van, és mondd még egyszer, ez már amúgy a 10 alatti kocsiba is benne van, ez a teteje, ez meg 11.9, és egy 1.8-as 4 hengeres hibrid. Autohitel.hu, ezt figyeld, 12, pont annyi a full, nem kell a üvegtető, nyáron úgy csak megrohadunk benne, magánszemély, akcia, van Dacia akció, Frank, 12 millió forint, fix, 5-4 önerő, egyénileg kötön, 129.555 a havi törlesztő, 60 hónapra. Ez kell.
Ez kell. Aki Bixtert vesz, nem fogja megbánni. Ezt most mondom. Lehet, hogy egyel kisebb kereket is vennék rá. 18. Csak magasabb gumit. Vagy kicsit a offroadosabbra csinálnám. De ez már csak egyéni szoc probléma. Nem egy rakéta, de azért a villanymotor nyomatéka segít, ez valami 250 Newton. De összességében semmi gond nincs vele. 180 a vége, bőven elég. Hibátlan. Ja, nem tudok rá rosszul, mert én a Dacia-val szeretem azt, hogy nem akar modoroskodni, nem akarják, ki tudja milyen, hová, nem. Soha nem hallod meg azt egy Dacia-val kapcsolatban, hogy prémium, nem premizálnak, amikor beszélgetnek az autóikról. Egyszerűen csak igazi népautó. Ez igazi Volkswagen. Most hallaná a Göbi, akkor biztos keresztre feszítene, de szerintem neki sincs baja amúgy ezekkel. Hosszú rugóutak, 20 valahány centis hasmagasság, talán 25, azért ez nem fog felkoppanni akárhol. Hát presztízse az nincsen, de hát aki presztízs miatt vesz autót, az amúgy se veszi számításba Daciát. Megy nekik, jó megy a szekér, és meg is érdemlik. Jó irány, jó ez az irány, amit csinálnak. Van formaterv, vannak apró ötletes megoldásaik, olcsón használható műanyagjaik, olcsón pótolható műanyagjaik, szervizük. Ez az 1.8-as hibrid hajtás, én meg azt mondom, hogy ez tartós lesz. Ezzel nem lesz gond. Hiszen egyszerű, mint a szög. A legbonyolultabb alkatrésze ez a villanymotor, ami felpörgeti a váltót hozzá a motorfordulatszámhoz. A vegyes használat mellett 5,4-5,6 a fogyasztás. És akkor ugye adódik, a kis ördög azért ott van bennem, hogy ott van a CLU DMI plug-in hibrid, amivel ha kimész a városból, akkor 7-8-at benyel. A városban persze tud kevés lenni, de a kombinált fogyasztása pont ott van, ahol ennek. Akkor a motorhang is inkább 130-140 körül kezd érezhető lenni. Most nyilván ilyenkor nem azt mondod, hogy terhes, mert nem terhes, az nem zsiguli ez, hogy üvölt már 140-nél, de egész kényelmesen lehet vele utazni. Az úthibákat pedig Daciához méltón mozogja ki. Például itt van egy tipikus non-figuratív óbudai fekvőrendőr, nincs két egyforma, gond nélkül. Figyelj, megmutatom neked, hogy mennyit lehet belőle lecsavarni, nézzük meg, hogy mennyien mennek a kocsi.hu-n. Novecento Bixter, figyelj. Novecento Bixter, kocsi.hu. Kíváncsiak van-e már fent. Elméletileg a kereskedők azok nagyon hamar fölteszik. 36 darab! Bah! Évjárat, hát 25-ös. 36 darab. 140 lovas, 1-2-essel, 9 millió 3. Tesó, ki ad 9 millió 3 ekkora autót? Újat, Garival. Nézd meg. Mild hibrid is van belőle, az is 9 millió 3. Itt van 9 millió 4. Nézzünk, hogy van-e hibrid. Ez mild hibrid, Journey. Fú, 4 oldalnyi van. Extreme Journey, ugye ez felszereltségek, itt van Expression hibrid, 11.2. Az nagyon nem mindegy. Nagyon nem mindegy. Szóval ez egy jó vétel. Ugye, legolcsóbb autók között is van Dacia, azt hiszem meg a Sandero talán 5 millió alatt van, vagy valahogy úgy. És a legnagyobb is 12. De már ha mindent hozzárendelsz 13. Emlékszem, amikor egyszer megnéztem az új Astra listáját, azt láttam ott 10. Akkor ott az egy kicsit így végigszaladt a hátamon egy X-Men, amikor így végighúzzák, egy Freddy Krueger így a karmáival így végighúzta a gerincedet. De ez... Sok mindent elnéz neki az ember,
De igazából már nincs is annyi mindent. Nem rossz, nem rossz. Dacia nem rossz. Őszinte. Kedvelhető. Árérték arányban pedig kimagaslóan jó. Mi is próbálunk kimagaslóan jobbak lenni. Minden hétről hétre. Napról napra. Fejlődünk. Én fogyókúrázom, Frankie gyúrogat. Most mutogat így, hogy iratkozzatok fel, mintha nem tudnám. TikTokon, Instagramon kövessetek be. YouTube-on, Donablin pedig küldhettek nekünk pénzt. Szevasztok! Csiszi, csiszi, köszörű! Ez az élet gyönyörű!